Én alapvetően nem ismertem a Fókuszcsoport nevű YouTube csatornát. Ellenben benne vagyok mindenféle nézettséghajház Facebook csoportban, és vágjátok, mikor már naponta hetedjére jön veletek szembe a 8. embertől, hogy nézzétek, milyen vicces dolgokat mond ezekről a csajokról ez a csávó, aki totál úgy néz ki, mint Bence az Impossible stúdiótól, ha-ha-ha, akkor már elkezdi érdekelni az embert, hogy mi az asztronómiát táncoló gyászkoporsó ez. És úristen, de jól döntöttem, mikor úgy döntöttem, hogy érdekelni kezdett a szitu. Csak ajánlani tudom egyébként a csatornát, fantasztikus az a profizmus, amellyel össze vannak rakva a videóik, rendelkezik egy minimalista, de mégis autentikus arculattal, szem előtt tartja a humoros köntösbe öltöztetését a konstruktív üzeneteknek. Tudjátok, én megpróbáltam, én komolyan megpróbáltam az empatikus képességeimet maximalizálni azáltal, hogy igyekszek beleképzelni magamat egy elkényeztetett máltai duó alkotta üzletemberek mindennapjaiba, de mikor azt látom, hogy egy először robbanásszerűen megismert YouTube csatorna, azután Paul Street, utána Dancsó, és itt kapaszkodjatok meg, Puzsér, értitek, az istenverte Puzsér Robert is lehoz erről egy videót, én halálkomolyan, tehát, hogy én elkezdtem kételkedni abban, hogy tényleg van relevanciája a potenciális empátiámnak. Én mindig is az egyik legerősebb képességemnek tartottam az empátiámat. Legyen bármennyire is elviselhetetlen vagy kiárhatatlan egy ember, én nagyon ritkán voltam képtelen arra, hogy rávegyem a kedves szavaimmal, hogy lejjebb eressze a tüskéjít, és ennek az oka az, hogy én hiszek abban, hogy mindenki lelke megmenthető attól, hogy a pokol martalékává váljon. Na ez az eset nem ilyen lesz! Szóval Paul Street videóját néztem meg legelőször a témával kapcsolatban, viszont a Fókuszcsoportnál találkoztam vele ugye először, és mikor sikeresen megnéztem az eredetit, mármint hogy először a Paul Street-ét, aztán az eredetit, az első gondolatom az volt, hogy Krisztus a korhat kereszten, én ennyi rossz indulatot, ennyi sok toxikus, mély, posványba pocskolt gonoszságot basszus, a vakpacutykok teljes évad alatt nem láttam ömlesztve, mint ebben a 10-valahány percben. Én nem feltételezem, hogy ezek a hölgyek a magánéletben is rendelkeznek ugyanezekkel a tulajdonságokkal, nem is feltételezhetem, mivel személyes ismeretük híján vagyok, így nem is lehetek abban a pozícióban, hogy ezt így kijelenthessem. Viszont az az online személyiség, amelyet felépítettek, és annak a bőrébe bújva videóznak, az aktívan destruktív. Szóval bármit mondok ezentúl, az nem a személyük ellen, hanem az online avatárjuk ellen fog irányulni, az influencer ényüket, a brandjükhez adott reklámarcukat fogom bírálni. Mintha Ronald McDonaldot bírálnám, mert utálom a McRoyalt, és nem pedig a színészt, akit kisminkeltek Ronald McDonald sminkjébe. Értitek? Most pedig, hogy lefutottuk a kötelező köröket, villámcsapásként hasíthat azok agyába a kérdés, akik nem rendszeres követőim ugyan, mégis erre sodorta őket a szél, hogy mit is lehet még elmondani amúgy, amit mások még nem mondtak el. Kezdjem én is mémelni őket, mint Paul Street? Mármint igen, valóban tényleg, tehát hogy egy rendkívül mókás mém formátum, a Dákon a Lafitól dűlöngélő, sodort cigis egyetemista, akik olyan fenkölt filozófiai gondolatdiskurzusokra kapnak diplomát, hogy ők nem néznek kábel-tévét, mert az aztán hű, de intellektuális, de figyelj már ide, kis csillag, egész pontosan mi is baj az egyetemistákkal? Ki gyűlölsz ennyire, kis csillag, a Neptunt vagy a bölcsészexed? Elmentem olyan egyetemi szakra, mint turisztika és vendéglátás. Nem bölcsész, bocsánat. Turisztika! Szóval akkor sok volt az egyetemen a vendéged. Már megint kezded? Figyelj csak ide, nehogy már kevesebbet érjen két lány szava, csak azért, mert tisztában vannak arról, amiről beszélnek. Láttad te egyáltalán a videót, Viki? Nem kell látnom ahhoz, hogy tudjam, hogy hülyeséget beszélsz már megint. Mit tudhatsz-e a nők mai helyzetéről, te férfi? Értem. Kérlek, akkor nézd meg. Megnézem, de csak azért, hogy biztos legyek abban, hogy igazam van. Nos, mit gondolsz? Megcsekkolod légy az optikámat? Azt hiszem vírusos lett. Korona? Nem, trójai. Vagy máltai. Mondjuk nem vágom, 2 évtized után hogy lehet valakinek ennyire boomer felfogása? Komolyan mondom, meg vagyok lepve, hogy nincs videó a csatornán arról, hogy mennyire felháborító, hogy a repülőn nem állnak fel a fiatal, fejlődésben lévő csontjait megkímélése véget az ülésről, hát nehogy már, hogy ez milyen tiszteletlen. Az a szitu kis csillag, hogy én nem tudom, hogy te honnan veszed ezt a pofátlanul totál álszentséget ahhoz, hogy egy egész generációt leolts, csak azért, mert tény, van olyan kategória, amiről beszélsz, de az a kategória igen szűk, okádnom kell a sztereotipizálástól. Kis csillag. És úgy eleve, mindenki. Jegyezzük már meg, könyörgök egy életre. Ha van egy csoport, és abban a csoportban van valaki, és annak van a legnagyobb szája, a legszélsőségesebb gondolatai, a legjellegzetesebb külső megjelenése vagy szokásai, attól az egy valaki még nem válik a csoport reprezentatívává. Egy kiöntött kosár legóra, ha rálépünk, a legmagasabb, legélesebb alkatrészek fájdalmát fogjuk először érezni, de ez feljogosít minket arra, hogy kijelenthessük, hogy minden legó alkatrész halálosan veszélyes? Nyilván nem. Szóval ennyi
mint a sztereotípiákról, de azért oda vigyeztet, hogy akinek nem inge, az ne vegye magára, jaj, nehogy bántsanak. Hát bántottak, tudod miért? Mert ez nem így működik. Akkor fogalmaz meg egy konkrétumot, hogy mi a bajod, vagy hogy kikkel van bajod. Ja, hogy az online térben nem megy, mert személyesen sem ment azoknak, akiknek kellett volna ott, és akkor. Azt is imádom egyébként, hogy az első bekezdésben még arról beszél, hogy milyen könnyű anyuci-apuci pénzén élősködni. Mert apuci-anyuci finanszírozza az egészet. Aztán konkrétan egy perc sem telik el, és már arról beszél, hogy anyuci-apuci pénzén külföldre utazott. Hála a szüleimnek, akik amúgy támogattak, és ezért rendkívül hálás vagyok. Hát igen, tudjátok, a hitelesség az pont. Imádom. Puzsér videója tulajdonképpen egy bohójójó nyelvezetébe öltöztetett szarkazmus fesztivál, amelynek az üzenetével csak azok nem fognak egyetérteni, akik utálták Krejját a Kotor 2-ből. Gamer humor intellektuális körben. Ha. De amúgy megemelem a fehér kalapon peremét, amiért olyan pókerarccal képes volt ilyen mondatokat rezzenistelenül elmondani, hogy arról Lady Gaga kiadhatna egy albumot. Dancsó egy ország elé tárta őket büszkén, hogy úgy ne vessünk rajtuk, mint annó kis Szeltündén. Csak papírra, vagy rászorulva, minek neked a komédia? Természetesen lett ennek foganatja, lett ennek utórengésem, nem csak a magyar youtuber közösséget rázta meg úgy ez a dolog, mint Molnár Krisztián a Ritter skálát egy live-ja közben, hanem magukat a költőket is. Ezt pedig tudjátok, hogy próbálták helyreállítani egy ilyen pusztulatosan félre sikerült magyarázkodó videóban. Feltöltöttek a csatornájukra a balhé után tudja a kánya mennyivel egy pofátlanul bicskanyitogató, ilyen tipikusan olyan színvonalú arroganciával rendelkező reakciót, amelyet tudjátok az ilyen motivációs Facebook oldalak szoktak posztolni Vin Diesel vagy Leo DiCaprio mémeken keresztül. Az említett videóban konkrétan egy dalocska megy, amelynek a refrénjénél megjelenik egy 95%-ot kirajzoló animáció, a refrén dalszövege pedig úgy hangzik, hogy köszönöm, hogy megérezted, nincs szükségem rád. Ezáltal közvetítve a világ felé, hogy hidegen hagyja őket 57 000 ember, vagy pontosabban még több véleménye. Rögtön ezután pedig egy kamuszaktól bűzölgő posvány került fel a csatornára, melynek elmondom a lényegét, ha nem akartok 16 perc 52 másodpercet elpazarolni az életetekből erre a két máltai álszentre, amelynek a lényege, hogy mi eredetileg is így terveztük, mikor véletlenül megnyomod a Diva Shift után a Q betűt, hallod, és ez az ó basszus, nem már, miért van ilyen vastag ujjam felkiáltás után, véletlenül nyomsz egy quadruple killt, aztán miután realizálódik benned a helyzet, hogy egy véletlen gombnyomás által hozzátok le a meccset, hála neked, gyorsan leírod, hogy calculated, mert nehogy már valaki ne kezdj el nyalni a segged. Nem. Na, ez a szitu pont ugyanez, csak fordítva. Ez olyan, mint mikor a Wattpad szutykokban bemutatod legrosszabb írások alkotói odaírták az évadzáró után, gyorsan egy új részükben, hogy én amúgy is azért írtam ezt, hogy Nabu videójában megjelenjen, és persze, ezt el lehet hinni az első 2-3, nagyon max 5.-6. alkalommal, de mikor tucatjával kapok ilyeneket utólag, annak már kicsit hasonló illata van, mint a máltai hölgyek kamu parfümének a fekáliától megcsapó bűze. Kamu, ha képtelen vagy lenyelni a büszkeséget. Szívből gratulálok, hölgyeim! 2020 leggyűlöltebb jelenségévé sikerült mega evolválnatok Magyarországon. Állítom, hogy jobban utálnak titeket, mint az általatok ki nem állhatott egyetemisták a 9-12 óráig tartó vásárlási korlátot. Mert hát akkor amúgy is lyukas órájuk van, hol vegyenek lafit meg sodros dohányt. És az a legszörnyűbb, hogy... Az a legnagyobb probléma, hogy pozitív kisugárzásotok sincs. Még a segítő szándékú mondataitokból is szikrázik az arrogancia és a toxikus okítás, az a tipikus lenéző, mindent mindenkinél jobban tudó stílus. Érezni az aurátokban egy olyan taszító jellemet, azt a jellemzően mérgező negatív szivárgást, amelyből már nagyon nehezen lehet visszafordulni. A matszínű szemetekben, a hamis mosolyotokban erőteljesen tükröződnek a pokol több emelet magasra felcsapó fekete lánkjai. Egyetlen pozitív gondolatotok, építő jellegű megjegyzésetek sincsen se a nézőitek, se a kommentelőitek felé, mert még a felszínen legártatlanabbnak tűnő megnyilvánulásaitokból is visszhangzik a sértett büszkeségetek repedése. Pont mint a falatok a háttérban. Gyűlölöm, mikor egy ember, egy személyiség képtelen magába nézni, hogy ott észrevegye az ott megbúvó belső démonját, amely bábmester módjára irányítja a szavait, a cselekedeteit vagy a szándékait. Ezek a démonok mindenkiben ott vannak. Viszont megtanulhatjuk őket legyőzni, kordában tartani, esetleg felhasználni.
A legrosszabb viszont, amit tehetünk, hogyha hagyjuk őket elhatalmasodni. Ugyanis egy ponton túl már nem leszünk képesek megállt parancsolni nekik, amely a pozitív energiák, a pozitív tapasztalatok teljes mértékű elértéktelenedését fogja az ilyen emberek életében jellemezni. Persze ez nem azt jelenti, hogy ha elfolytjuk a toxikus démonainkat, akkor egy idő után eltűnnek. Ez nem igaz. Olykor lehet őket etetni. Olykor kell is etetni őket, mert tökéletes alapot, tökéletes platformot és módszert adnak számunkra arra, akár humoros formában is, hogy ne felejtsük el, hogy mennyire egy eldeformálódott, csúf világban élnek azok, akik folyamatosan etetik őket. Akik szétfeszítik a belső toxikus démonaik száját, és lapátszámra pakolják tele a mindennapi rosszindulat tápanyagával a gyomrukat. Ezt teszik ők, mikor fellöknek minket a villamoson, hogy elérjék a helyet. Ezt teszik, mikor a hátad mögött kikacagnak, mert picikét másabbak a szociális képességeid. Ezt teszik, mikor nyilvánosan megaláznak olyan emberek előtt, ahol mindenki ismer. És ezt teszik akkor is, mikor megpróbálnak leégetni egy egész társadalmi réteget az online nyilvánosság felületén. Nem tudhatom, hogy mindaz, amelyet mindenki más elmondott rólatok, az igaz-e. Azt viszont tudjuk, hogy az a mellékelt online személyiség, amelyet a kis magánakciótokhoz felépítettetek és kiraktátok azt az online térbe, igenis rendelkezik ezekkel a negatív kompetenciákkal. Hogy ez az online személyiség és a valódi magánéletben betöltött arcotok az egy és ugyanaz-e, azt nincs jogom sem nekem, sem pedig a többieknek egybe mosni. Az viszont tény, hogy a jelenlegi formában, amit csináltok, az aktívan destruktív.